Ja, itt a Paksi Puja Music. RK. Zsombos. Ja. Kocsiba be, ablakomat lekönyököd ki, kettesbe. A nagy király, a nagy menő, mellettem van a szőkenő. Puja Music meg a Koxi meg a RK nagy király. Na meg a Zsombos, a trónon, a pénzet csinál. Ja. Én vagyok a nagy király. Ja. Titkok, mi legyen az én titkom? Mi aranyérmet kapjuk, nem pedig a bronzt. Az egész ország rólunk beszél, hogy mi a trónon születtünk. A sok pénzben már elleptünk. Ja, ki kaptalák, hogy ki vagyok? Elko, az nagy szarakja lett van. Elko, addig aztán még gaz. Ja. Ja, let's go. Ja. Én vagyok én, a Kálmán gyerek, aki most elmondja a történetet. Ja. A Puja Music, a nagy király, a Zsombos, meg a RK. A nagy király. Éj! Adios amigos gyerekek, itt nem érdekeltek, hogy mi lenne. Gyerek Colgate, Echo is a kell. Gyertek reprából, reppárba gyerekek, gyertek ide, ja, Maxölősre. Itt vannak a bohócot, küldtem a bohócot, ja. Nem érdekeltek gyerekek, jön a Koxi. Ja, Elko úgy kiüttem, hogy szívószállam fog enni. Ja. Ja. Én. Ja, let's go. Kocsiba be. Ablakomat le. Az Audiba ki. Megyünk és akkor Koxival elmegyünk a pályára. Befocizzuk magunkat, és akkor elmegyünk. Nem érdekeltek gyerekek, hogy mit gondoltok ti magatokról, gyerekek. Nem adom oda a mikrofont egyel. Gyerekek! Adios amigos, nem érdekelt itteket! Ja, kláncom van, ja! Az egész ország rólunk beszél, hogy mi a trónon születtünk. Sok pénzben már ellettünk. Ja, meg a aranyban már ellettünk. Koxinak bronz van, no de nem baj. Fiam, majd én vigyázok rád. Köszönöm. Na, hallod? Képzeljétek el, van olyan köcsög gyerek, aki bedumált a Pujának. Az Mi van? Gyerekek, nem érdekeltek el? Jöhet az Echo, az Inkó is, ha jöhet, ja. Nem érdekelt el? Minden faszodik gyerekek. RK, nagyobb menő, kicsi gyerek, ja. Kicsi gyerek még, ahhoz belénk beleköttök, hogy szor az nem. Ja. Osszátok, tap.